A második fél év kezdetén új modern illemhelyek várják az Óbecsei Petőfi Sándor általános iskola tanulóit. A tartományi titkárság 2 millió 900 dinárral támogatta az iskolai mosdók felújítását. A felújítás során új csempéket, új WC-csészéket, mosdókat, ajtókat szerelnek be, és a melegvizes hálózatot is kiépítik. Ez a pénz is nagyon jó jött, és nagyon hasznosan föl tudjuk használni. Az első és a második emeleten lévő tanári és diák WC-knek a felújítására. Ebben minden benne van, ebben a felújításban, tehát a WC-k felújítása mellett a modernizálása is, tehát melegvizes blokkok lesznek, bojlert fogunk föltenni, és a gyerekek is melegvízbe tudják a kezüket mosni. A WC csészéktől a tartályokig a lapozás, tehát beépítettünk új lefolyókat, tehát a vízhálózat kicserélése, modernizálása, tehát minden, az ajtók, a bejárati ajtók, a WC-kkel lévő műanyag ajtók, a plafon rendbetétele, tehát megszűnnek ezek a problémák, amik évente az inspekciónak szemet szúrtak, hogy fertőtleníteni kellett állandóan, és a sok egymásra meszelt felület már kezdett hullani, kezdett leválni, tehát most lapokkal lesz letakarva a fal, és ezt tényleg tisztán tudjuk tartani. Sokkal higiénikusabbak lesznek ezek a helyiségek, és azt hiszem, hogy megfelel a Petőfi iskolának, a színvonalának. Remélem, hogy a jövő évben majd a többi WC-t is, egy kisebb része maradt már meg, azok is föl tudjuk majd újítani. A tartományi titkárságtól kapott összeg csak az első és a második emeleti mosdók felújítására elegendő, a többi illemhely felújítására szükséges pénzeszközökre a jövő évben pályázik az iskola, nyilatkozta az intézmény igazgatója. A munkálatok a téli szünet alatt befejeződnek, így a diákok a következő fél évtől gondtalanul használhatják az új mosdókat. A tervek szerint 2020. szeptemberéig az iskola új tornaterme is kiépül. Ahogy az emberek láthatták már a tornaterem előtt a táblán, ki is van írva a befejezés dátuma, ami 2020. szeptember 5-e. De én beszéltem a felügyelő mérnökökkel, akik azt mondták, hogy már júliusra nagyon szeretnék, hogyha teljes mértékben elkészülne, és szeptember 1-től már a gyerekek tényleg átvehessék ezt az új objektumot, ami szintén a Petőfi Sándor iskolát gazdagítaná, és azt gondolom, hogy ezzel hát pedagógiai és bármilyen szempontból az iskola az egyik legmodernabb épület lenne itt Óbecse községben. A negyedik fázis egyébként egy elég komoly fázis, mert ebben benne van a villanyhálózat, benne van a vízvezeték, benne van a fűtésnek a megoldása, a tornateremnek a szigetelése, és hát ugye a befestése, a teljes használatra való felkészítése. Tavaszra az épület külső festését és az udvar lebetonozását is tervezik.